Sziasztok! A mai is egy csodálatos nap, és örülök, hogy itt vagytok velem. Reggel korán keltem, hogy meglátogassam a szombatonként megrendezett helyi biopiacot. Itt, ahogy most halljátok is, folyamatosan éjjel-nappal csicseregnek a madarak, és kukorékolnak a kakasok. És igazán misztikus, ahogy a hajnali köd a nap sugarainak hatására felszáll a hegyekről. A kora reggeli, borongós, hideg fény, mire elindultam a piacra, elillant, és átvette helyét a csodás, ragyogó, meleg napsütés. A piac kb. 5 perc sétára van a szállástól, szóval több, mint kényelmes távolságra. Helyi termelők árulják itt a vegyszermentes terményeiket és egyéb házi készítésű termékeket. Elég hamar kiderült, hogy itt kicsit máshogy működik a piacozás, mint otthon. Ez a gyakorlatban annyit tesz, hogy 10 óra előtt nem annyira érdemes kijönni, mert az árusoknak közel a fele sincs még itt. Látni is fogjátok egy kicsit később, hogy azok a placok, amik most üresek, hamarosan megtelnek majd. De addig is nézzük meg, hogy mennyiféle finomság van itt. Az a kerekzöld egy helyi tökféle, az a narancsárga banánszerű pedig plantano, és vannak ilyen kisebb, édesebb banánok is, amiket én nagyon imádok. Itt árulnak helyi készítésű kombucsát, ez pedig gluténmentes kovászos kenyér kinoából, amit meg is kóstolok, mert nagyon kíváncsi vagyok az ízére. Főleg, hogy egy időben én is sokat kísérleteztem gluténmentes kovászos kenyerek készítésével. Itt mindenféle vegán szendvicskrémeket árulnak. Ezek pedig gluténmentes vegán kis sütemények és piték. Nekik egy boltjuk is van a főtértől nem messze, ahol ezeken a süteményeken kívül napi vegán menüt is árulnak. És végre itt vannak a zöld levelek, amiket én annyira imádok. Balról jobbra haladva, mángold, aztán az én személyes kedvencem a fodroskál. De árulnak még itt pitypanglevelet, tormalevelet, kövér porcsint, koriander, csalátalevelet, citromfüvet és mentát. A helyi Krisna hívők árulnak a piacon különféle indiai jellegű ételeket, szamószát, zöldséges babos gombócokat és lepényeket. Ez itt krumplis zöldséges fasírt, mellette pedig almáspite. Minden gluténmentes és vegán. És az ételekhez jár egyfajta szósz is, amit szintén ők készítenek. Továbbá a fazékban van valamilyen rizses egytál étel, amit banánlevélen tálalnak, és adomány alapon egy szép nagy adagnak $1,5 az ára. Legközelebb majd azt is kipróbálom. Itt vegán burger pogácsát árulnak, és aszalt csokis banánt, amit mogyoróba forgattak. Meg kenyereket és vegán sajtot, ami mandulából készült. Itt pedig Brazíliából származó tökből készült hangszereket láthatunk, valamint egyéb kézzel faragott remek műveket, rapékat és egyéb dohánytermékeket. Ezekről is fogok nektek majd mesélni egy másik videóban. Ezeket a szép színes táskákat helyi emberek szövik. És ezen a piacon még a használt ruháknak is van helye. Közben a piac lassan megtelt árusokkal és vásárlókkal. Ezek a pici krumplik nagyon finomak és különlegesen ízletesek. Amit most láttok, ezek pedig kézműves csatnik, szószok és lekvárok. Sok közülük cukormentes. És én most ki is fogok próbálni egy papajásat. És ne feledkezzünk meg róla, hogy a piacra is járnak kutyák. Kicsik, nagyok és közepesek. Ecuadorban a piacon kívül is találkozhatunk bárhol az utcán árusokkal. Ez a helyi ember például különféle tökből készült tálakat, kulacsokat, csörgőket és díszeket árul, valamint luffa tökből készült szivacsokat, és saját készítésű csokis, amit a kakaófa levelébe csomagolva kínál. Összetételét tekintve van benne kakaó és nátszukor, mindkettő helyi termesztésű. Ezt a két összetevőt összekeverik egy sűrű masszává, és kész is a varázslat. Az íze erőteljesen kakaós. Állagában nem igazán hasonlítható a csokihoz, mivel kicsit darabos. Első próbára nekem szokatlan volt, de aztán pár falat után már kifejezetten íz lett.
És a környezetvédelem meg természetesség jegyében ilyen kis fatörzs darabokkal lehet kienni az édességet a csomagolásból. Nagyon édes ez a kutya és cica, ahogy itt alszanak. Ezek az állatok itt teljesen természetes részét képezik a környezetnek, nem zavarják el őket az emberek, bárhol is pihenjenek ezek a kis lények. Visszafelé még elsétáltam a kézműves vásár mellett, ami egyébként szinte minden nap itt van, és a helyi lakosok árulják a saját készítésű edényeiket, ékszereiket és mindenféle mást is. Gyakran kint van az árusoknak az egész családja, beleértve a gyerekeket és a háziállatokat is. És miközben várják a potenciális vásárlókat, gyakran közben is űzik mesterségüket, és készítik az ékszereket, vagy amihez éppen értenek. Most, hogy visszaértem a házba, meg is mutatom nektek, hogy mennyi mindent vettem a piacon. Ecuadorban az organikus vagy bioélelmiszerek ugyanolyan árban vannak, mint amit nem illetnek ezzel a címkével. Tehát 3 darab avokádó $1, 3 darab papaja $1, 2 cukorfodros kell $1, és még sorolhatnám. Ami egy kicsit drágább volt, az a kenyér és a lekvár, de egyébként minden más kb. Egységes áron $1 volt. Szóval ez a sok minden, amit az asztalon láttok, kb. $15 került, leszámítva a kenyeret és a lekvárt. Mivel elég sok idő elment a piacon, és már nagyon éhes vagyok, így egybefolyt a reggeli és az ebéd. Kezdésnek fogok enni némi gyümölcsöt, majd az a tervem, hogy megkóstolom a kinoás kenyeret, amit vettem. Mellé fogok enni fodros kelt és kövér porcsint, paradicsomot és újhagymát, és a kenyeret megkenem a mandulás krémmel, hozzá pedig megkóstolom ezt az ekvadori készítésű tofut, amit az egyik helyi kisboltban vásároltam. Ahány embert eddig láttam mangót enni, mindenki másképp csinálta, szóval íme az én módszerem. Miután megmostam a mangót, késsel nagyon vékonyan lepucolom a héját az egyik oldalon, majd megeszem a gyümölcsnek ezt a részét, aztán megpucolom a másik oldalt is, és ugyanúgy megeszem. Sokféle mangó van, de a helyiek közül nekem ez a narancsárga színű ízlik a leginkább. Amit most láttok, ez egy helyi úgynevezett andoki málna. Formára ugyanolyan, mint az otthoni málna, csak ennek lila színe van, és az íze sokkal enyhébb, lágyabb és édeskésebb. Most pedig megkóstolom ezt a kenyér különlegességet. Elvileg csak kinoaliszt, víz, só és kovász van benne. Az állaga ruganyos, könnyen szeletelhető és finom az illata. És íme ezekben az összeállításokban fogom most megkóstolni, vagyis vegán sajtkrémmel, ami mandulából készült, bazsalikomos tofuval, ami ízében kicsit az orda sajtra hasonlít, teljesen más, mint az otthoni boltokban kapható tofuk, és avokádó, mindezek mellé pedig a képen látható paradicsom és zöldek. Úgy érzem, igazi lakoma elé nézek. Vilcabambában esős meg száraz évszak, és egész évben általában 20-25 Celsius fok körüli a hőmérséklet. Az esős évszak októbertől májusig tart. Ez a gyakorlatban annyit tesz, hogy esténként esik az eső, illetve nagyon ritkán napközben is lehet számítani egy-egy nagyobb zuhéra, mint ahogy most is. De úgy összességében inkább szép, kellemes idő van, és sokat süt a nap. De mivel most borongós az idő, úgy gondolom, hogy ez egy remek alkalom, hogy megmutassam nektek, miket lehet itt vásárolni a boltokban. Mivel ez a település különleges amiatt, hogy sok a külföldi, így a termékkínálat is ehhez alkalmazkodott. Kapható itt vegán majonéz, meg még sok egyéb vegán termék. Például növényi tejek horror áron, kb. $2,5–3 egy dobozzal. Illetve ez az első hely Ecuadorban, ahol látok cukormentes 100%-os gyümölcsleveket. Ebben áfonya, alma és szőlő van. Ez pedig 100%-os narancslé. Ilyen sok finom és olcsó gyümölcs mellett sokkal gazdaságosabb és egészségesebb, ha az ember magának készít gyümölcslevet, hogyha ilyesmit szeretne inni. És ahogy azt már más boltokban is láttátok az egyik korábbi videómban, itt sima nejlon zacskókban kimérve, címke nélkül árulnak mindenfélét.
Ez egy zacskó kinoa, de van még itt árpa, különféle lisztek, hüvelyesek, magok, lencse és zab. Találunk még itt lemmagot, szárított gyógy- és fűszernövényeket, és természetesen rengetegféle zöldség és gyümölcs is van, mint lila és fehér káposzta, papaja, sárkánygyümölcs, dinnye és plantano, passion fruit, ananász és többféle banán, nagyméretű papaják, még több banán, narancs, mandarin, hagyma és még annyiféle dolog, hogy nem is sorolom tovább. Ráadásul még kint a bolt előtt is vannak zöldségek és gyümölcsök. A hűtőben találunk még zacskós salátákat, csírákat, és vásárolhatunk kimérős alapon magokat is. Ez egy biobolt, ami ekvadori mércével elég drága, hasonló árak vannak, mint Magyarországon. Sok hasonló bolt van még a településen, és azok némileg olcsóbbak mindez. Találunk itt különféle illóolajokat, vitaminokat, táplálékkiegészítőket, természetes édesítőket, egészségesebbnek számító chipseket és sok minden egyebet. Ez pedig egy helyi kézműves bolt, ahol főleg gyönyörű ékszereket vásárolhatunk, és néhány ruhadarabot is. Többféle stílusban és különböző anyagokból készült alkotásokat lehet itt megcsodálni és megvásárolni. Valamint kristályokat és drágaköveket is árulnak. A boltból pedig átsétálhatunk a Tatúj nevű vegán és vegetáriánus étterembe, ami egy kellemes hangulatú étterem kedves kiszolgálással és kiülős résszel közvetlenül a főtér mellett. Itt láthatjátok az étlapot. Arepas $3,5 és $5 közötti áron, empanada $1.75, banánkenu $5, töltött krumpli $2,5, hamburger sült krumplival $7, saláták $3 és $5 között, natúr és kevert gyümölcslevek $2 és $3,5 között. A Tatúj az a hely, ahol viszonylag olcsón finomakat lehet enni, és az étlapon főleg helyi fogások szerepelnek. Ezekből megmutatok nektek most néhányat. Ez az empanada, ami kukoricalepény valamivel megtöltve és kisütve. Ez most éppen zöldségekkel van megtöltve. A másik pedig fekete babbal. Ez egy bundás töltött krumpli. A belseje zöldségekkel van töltve, körülötte tört burgonya állagú krumpli van, ami kapott egy kukoricalisztbundát és így lett kisütve. Kívül roppanós, belül puha. Mellé pedig van egy kis saláta és hozzá egy enyhén édes répaszósz, valamint csípős céklaszósz. És így néz ki belülről. Ez pedig az arepa, ami szintén kukoricalepényből készül, amit félbevágnak és megtöltenek valamilyen szabadon választott töltelékkel. Ebben most avokádó, saláta és egyéb zöldségek vannak szósszal. Nekem az egyik kedvencem az itteni ételek közül. A főtér körül egy 500 méteres körben mindent megtalálunk, amire szükségünk lehet. Az élelmiszerboltok mellett kézműves és ruhaboltokat is. Ezeket a chipseket most azért mutatom meg nektek, mert én nem láttam még hasonlókat korábban. Helyi készítésű kézműves termékek és elég drágák is, ez például $3.75 kerül. Szóval, ha valaki bűnözni szeretne, akkor annak meg kell fizetni az árát. Ez a chips plantánóból készült, de van olyan, ami jukkából, édesburgonyából, lila krumpliból, és ezek különféle kombinációiból van. Ez egy mosogató szappan, amit kerámia edényben árulnak és növényi olajokból készült. Itt többnyire ilyenekkel mosogatnak, vagy a műanyag dobozban árult változatával, ami kevésbé természetes összetevőkből van. Ezek itt ekvadori kakaóból készült, különlegesen finom vegán csokoládék. De ebben a boltban árulnak még magokat, mint mogyoró, dió, mandula, cashew dió, napraforgó és tökmag, aszalgyümölcs, és olyan liszt érdekességeket, mint plantano, jukka és egyéb csodák. Továbbá hüvelyeseket, mogyoróvajat és kakaótömböket.
még több mogyoróvaj nagyobb kiszerelésben, és tamarinpüré. És itt van ez a karamellára hasonlító édesség, ami nátcukorból és mogyoróból készül. Vannak konzervek is, de mivel itt nincsenek nagy multik, akik levinnék az árakat, nagyon drágák. Ez egy finom babkrém, amit még Kítóban kóstoltam, bár ott $1 olcsóbb volt. Az is elég drága, de itt ez $2.75. Mivel itt minden valamennyivel drágább a sok külföldi miatt. Szóval egészségtelen ételek helyett sokkal jobban megéri száraz árut venni és elkészíteni magadnak otthon. Mert olcsóbb is és egészségesebb is. A gyümölcsök, zöldségek, gabonák és száraz hüvelyesek sokkal olcsóbbak, mint az egészségtelen félkész termékek. Ez a bezacskózott kinoa $1,5. Ez pedig amaránt mag, és ez a zacskó kb. Annyiba kerül, mint Magyarországon. Ez egy Natur 100%-os kakaó, és nagyon finom kakaó illata van. Biztos finom forró csoki készülne belőle. Ez egy kisebb kiszerelésű, szintén 100%-os kakaó. Ez pedig, ahogy az előbb is mutattam, egy nagy kakaótömb, amit különböző méretekben árulnak. Ennek is nagyon finom az illata, az ára pedig $3.20. Még mindig a főtér mellett vagyunk, és ez az a hely, ahol vegán jégkrémeket lehet venni. De annyira sok cukor és egyéb mesterséges összetevő van bennük, hogy én inkább kihagytam. Egy útikönyv szerint 17 mikroklíma van Ecuadorban. Attól függően, hogy hol van az ember az országon belül, más lesz az időjárás, a hőmérséklet, és még lehet, hogy az évszak is. Ahogy már említettem, Vilcabambában most éppen az esős évszak van. Nagyon kellemes a hőmérséklet, és néha esik egy kicsit, vagy ahogy most is éppen, nagyon az eső. De általában inkább este felé. Ez most egy kiadós zuhé volt, mindenhonnan ömlött a víz 2 órán át, szóval addig itt vártam az árusokkal. Aztán, amikor elállt, elmentem megnézni a templomot, ami a főtérnél van, és éppen felújítás alatt áll. De így is nagyon szép, kis kedves, minimalista az egész. Az ecuadori emberek nagy része, állítólag 75%-uk kereszténynek mondja magát. Én is úgy látom, hogy tényleg nagyon vallásosak és kifejezetten konzervatívak. De ettől függetlenül nagyon nagyfokú toleranciájuk van más vallásokra tekintettel. Ünnepnapokon és vasárnaponként teli a templom emberekkel, családokkal. És még a kisebb, elhagyott vidéki templomokat is rendszeresen karban tartják és újítgatják. Ez egy újabb kisbolt, ami egyébként elég drága, és kicsit extrább gyümölcsöket lehet itt venni, mint mondjuk a piacon. És ugyanúgy, ahogy a többi boltban is magokat, aszalt gyümölcsöket, liszteket, és van tofu is, meg vegán sajtok. Most már csak egy picit esik az eső, és elképesztően gyönyörűek a közeli hegyek, ahogy megülnek rajtuk a felhők. Olyan, mint egy festmény. Engem továbbra is elbűvöl Vilcabamba. És a következő videókban igyekszem ezt majd jobban átadni nektek is. Köszönöm, hogy ma is velem tartottatok. Legyenek örömteli napjaitok!